karácsonyi elégia. Mit tettél ártatlan szívemmel, gyalázatos kor? Felej meg! Karácsony van, de nekem nem kellenek olcsó fenyőgajjaid. Hazug könnyet, ne sírjon a karácsonyi gyertya. Meg nem vesztegetsz cifra csecsebecséddel, Ráncsátok le az asztal vacsorázó fehér terítőjét, fekete posztó van alatta, két gyertya ide, és feszület. Krisztus törvényszéke elé rángatlak, hívlak tetemére, ennek a gúzsba kötött és megtört valaha isteni szívnek. Milyen boldog voltam én ennek a századnak elején? Nem magam miatt. Szegény voltam és magamra hagyott. De volt valami példátlan izgalom és remény a levegőbe, készültünk valamire, és vártunk valami meglepetést, ami őt soha még hinni sem, mert a világ egy nemzedékse, mióta Kromanyón s a Neanderi völgy ködös reggeleit elhagyta ez a földre lepottyant valami idegen bolygóról, idekerült különös féreg. Az ember hasonlós, mégis egészen más, mint az itt lakó többi barom. Remegett minden ebben az ünnepi várakozásban, mint a gyerekek, mielőtt megszólal odabent a csengő. Én magam sejteni véltem azt is, mi lesz az ajándék. Homályos célzással régen ígérte már sok jel. Ide lent a földön... És fönt a csillagos égen ezt a csákót és kardot, ezt az isteni kinevezést, hogy mostó a testvéreink fák és krokodilok közt a legifjabb, és nem is a legjobb és legügyesebb, az a fajta, amelyhez tartozom, véletlenül én is, hogy éppen ezt kapja kezébe, amire mindnek fogavásik, kényre, kedvre, örökbe a nagy mennyei kirakatnak legszebb játékát, ezt a nagy labdát, aminek föld a neve és amivel játszani már nem akar többé, aki csinálta. Gyönyörű labda, éppen nekünk való embergyerekeknek, nem olyan nagy, mint a nap például, de nem is oly forró, újunk meg nem égeti, és tele van gyönyörű rajzal, erdők és tengerek és hegyláncok, csupa színes ábra, hókristály és vízirózsa és északi fény. Gyönyörű. És milyenk lesz az egész? Tehetünk vele, ami tetszik. Belebújhatunk, vagy kihajíthatjuk nagy évben a térbe, el is ronthatjuk, megnézhetjük a szerkezetét, mindenki lázasan készült ennek a századnak elején, erre az ünnepi napra, mikor az ember lesz úr a világon. Kezdtük szemügyre venni alaposan, ami majd miénk lesz, hogy tudjunk bánni vele, ne legyen fennakadás, Élvezni, élni, csinálni minden pazar örömét. Egyikünk a halsiklását figyelte a vízben, és eltanulta, hogyan szed ki a vízből levegőt. Másik a madarat röptiben nézte, a s és másnap maga is harsogva fölöppent, mint a madár. Harmadik tetten érte a láthatatlan sugarat, és déli időben fényes nappal megjelent a kísértet, félelmes csontváz eleven testünk lágy kérge alatt, a negyedik és ötödik közellétette a távolt, megfogta az időt. Eleven lett mozgó a múlt, Aladin csodalámpája hangot varázsolt a füledbe, s tudtad szaharában most sírni a sárga sakát. Tündérmese csizma, hétmérföldes, hip-hop, ahol akarok, így kavargott négy évszak négy díszlete közt a darab, mennyei színjáték, és csupa emberi drága szerep. Én nekem is volt szerepem, húsz évesen, ilyen fiatalon készültem rá, még mielőtt látni tanult a szemem, hogy prológust majd én mondok el, ha kezdődik a játék. Egy reggel, jól emlékszem, a halli üstökös éppen fönt lebegett halványon, hajnali égi mezőn, jöttem a réteken át gyalogost, rákos felől futt a szél, s komponáltam az ódát, nyurga nagyszájú kamasz, mint akinek nincs, nem is lehet más dolga, csak ez, ódát harsogni, ódát a századhoz, mámoros ditirambust, én múzsák ifjú papja, vagy Rotterdami Erasmus Ennél is szebbet, újongóbbat és szabadabbat eldicsekedni fenszóval, hogy ne csak az élők hallják, hallják a holtak is, régi temetői rögökben, da Vinci Leonardo, és Dédalus, és Shakespeare, és Verolámi Bacon, Pár semmi évezred iskolatársa és tanulója, hogy szárnyas szavaik zúgó szárnyakká átalakultak, s nem kép és hasonlatin már a büszke beszéd. Repülés! mert fél órával előbb láttam két földi szememmel dagadni és dudorodni a földet, s horpadni a mennybolt kupoláját, ferdén libegve, s futni alattam a felhőt, s nem rímek és szavak és muzsika részegített meg, nem szédített látni káprázatot olcsó borával a szépség, ez a valóság volt. Ez a vászomból tákolt monoplán, minden szépnél szebb, minden igézetnél igazibb igézet, hogy győzni fogunk, diadal, diadal, diadal minékünk. S ha a mennyeknek országa nem száll le a földre, majd érte megyünk mi magunk, s lészen éj és nap, hat nap és hat éjjel, s a hetediken megpihenünk, így volt ez. És még aznap délután szép kedvesemmel ültünk a budai cukrászda hűvös teraszán, és álmodtunk kisdedet, aki majd megéri ezt a napot. Gyalázatos század, mit tettél? mire a kisded megszületett, december közepet állt, Karácsony előtt, 17-én, százezer ember hörgött mazurnál, a jeges pocsolyában, s kedvesemet elvitte, mint meg írva, gyűlölet és téboly mocskos magzatja a dögvész. Országok tépték, smarcangolták egymás húsát, mint az ebek. Aztán csönd lett, a megtépet föld sebeit nyalogatta. Sok-sok év múlva tértem magamhoz egy árokban, valahol, ahová dobott a földrengés, és elindultam keresni helyem, kábultan, még rogyanó térdel és betörött fejjel, keresni a kedvem és hitem, és hegyke bizalmam, hová tettétek, mi ez? Miféle világ lett? Hol a kerekasztal, aminek gazdáját dicsérni akartam, köszönteni dallal. Miféle arcok ezek a régi helyén? Ostoba gúnyjal hallgatnak, ha szólok. Nem értik a nyelvet. Köszönök, és nem is felelnek, torkomonak ad a szó. Ég felé nyújtom tenyerem, hogy eszükbe jussak. Összenéznek, és alamizsnát tesznek belé. Azt hiszik, koldulni jöttem. Mennék már innen, repülnék. Fönt berreg valami aranyat csempész a gépen, a bankár, át a határon. Vagy valami bombát, a háborúra spekuláló iparos. Messze suhan, már nem érem utol. Összeesem az utcakövén, És már nem tudom eldadogni